Nézz körül a Petrolpin webshopban, és használd a Total Care kuponkódot a kedvezményekért. Részletek a leírásban. Ez egy olyan mesterkurzus lesz, ahol nem túlzás a név, amennyiben van két darab olyan szakemberünk, akinek egyrészt irtózatos mennyiségű agya van az autószerelés és az autók működésének a területéről, másrészt nagyon jelentős, valós, kézi és elméleti tapasztalata. Tehát szemben azzal a helyzettel, amikor valaki sokat olvasott már róla és sokat tud pofázni, ők olyan illetők, akik ténylegesen tudják is, hogy miről beszélnek, ezért én viszonylag rövid ideig húznám csak az idejüket. Annyit kérdeznék, hogy ti valamelyik költök bikázott már ma autót? Ma még nem volt rá szükség. Én már bikáztam, és ez azért különösen vicces, mert ha jól tippelek, akkor én vagyok az egyetlen, aki elektromos autóval érkezett a helyszínre, és ezzel együtt egy könnyű mélygarázsbeli bikázással indítottam a napot. Úgyhogy amikor arról lesz szó, hogy milyen jellegű hibákat hogyan lehet keresni, és hogy az alkatrész-e a hibás, akkor bizony arra is lehet gondolni, hogy olyan alkatrészek is tudnak elromlani, amikről az ember azt feltételezné, hogy talán nem is léteznek egy autóban. Szóval úgy nézünk ki, hogy talán ABC sorrendben haladva Ágó Béla és Novot Tibor a két mai előadónk. Az egyikőjüket nagyobb részt ceremónia mesteri minőségében ismeritek, hiszen ő vezeti az erőmérő sorozatot, de igazából, igen, azért kértük fel annak idején erre, mert egy igen nagy tudású szakember, aki műszaki igazgatott más nagy autós vállalatokat is, és ezen kívül ugye többé-kevésbé az ő édes gyermeke az a szlalomverseny, ami itt a környéken zajlik. És ezen kívül hosszan sorolhatnám erényeit, de akkor nem akarom zavarba hozni, az mégiscsak rossz dolog. És aztán itt van Novot Tibi, akinek szintén ismeritek írásait a Totálkáról, valószínűleg illetve most már az utóbbi időben, videóban is időnként megmutattuk, bár sajnos azt, ahol a legjobban kibontakozik Tibi igazi szereléskori önmaga, azt általában ilyen korhatáros cenzúra okokból a YouTube nem engedi eredeti formájában publikálni, ezért is jó, hogy most nincs semmilyen elektronikus szűrő Tibi között és köztetek. Köszönöm szépen, tehát kiváló szórakozást kívánok, és nyitott füleket és agyakat a tanuláshoz. Köszönjük. Köszönjük. Igen, kaptam ugyan egy bemutatkozást, köszönöm. A fele igaz, azért ennél szerényebben is el lehetett volna mondani. Viszont mi is azt köszönjük, hogy segítséget nyújtott nekünk az autotechnika.hu Nagyszokolya Iván és Őri Péter. Segítettek a képanyagokban, azokban az általános képanyagokban, amik a téma jobb megértését. Meg a tudásanyagban. Hát azt igen, azt évtizedek óta így van. Illetve hát konkrétan ehhez az adás, ehhez a témához is, ehhez a kurzushoz. Tibor. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Ebben a mesterkurzusban, ezt idézőjelbe teszem, mesterkurzusban egy BMW N54-es motorról, nem, N55-ös motorról fogunk beszélni. Bemutatjuk különböző perifériáit, és ezzel kapcsolatban egy hibát. Tehát egy BMW 335i motort érkezett a műhelybe, azzal a panasszal, hogy világít a check engine lámpa, a mill lámpa, és azt lehetett tudni az autó előéletéről, hogy egy 100.000 kilométeres karbantartásra vitték egy BMW-re szakosodott szervízben, és azt javasolták az ügyfélnek, hogy ki kell cserélni az injektorokat, és gyakorlatilag utána jött elő a hiba. Kicsit a motorról beszélünk, szerintem ez egy kiváló motor. Egyébként is a BMW-nek a 6-hengeres benzinmotorjairól én általában véve jó véleménnyel vagyok. Ez egy 2979 köbcentis soros 6-hengeres benzinmotor. Egy turbofeltöltővel szerelve, ez az N54 utáni generáció. Azt kell tudni, a furat-löket aránya 89,6 mm a lökete, a furata az 84 mm, ezt a furat-löket arányt már a E46-os BMW-ből az M54 B30-tól kezdve használja a BMW, és 10,2 az 1-hez a sűrítési arány, ami turbomotorokhoz képest viszonylag magas, de a közvetlen benzinbefecskendezésnek köszönhetően
ez a motor így is kopogásmentesen tud üzemelni. Egyébként 306 lóerős és 400 Nm forgató nyomatékú. A megjelenésekor mindenképpen, és még én azt gondolom, hogy mai napig ez egy eléggé jó motor. Nagyon érdekes az, hogy a motor konstrukciója milyen. Természetesen alumínium motorblokkot használnak, ezt nyilván a tömegcsökkentés érdekében, és az open deck konstrukciót alkalmazzák. Az ábrám a open decket úgy lehet megismerni, vagy felismerni, hogy a hengerpersejek, a köl alakú hengerpersejek körül az oldalán, a motor hossz irányában víztér található folyamatosan. Előnye nyilván az, hogy könnyen gyártható, tehát oda bármilyen, akár homokforma, vagy bármilyen öntési forma könnyen elkészíthető. Természetesen vannak hátrányai is. Elsősorban az, hogy nem annyira szilárd, tehát közepes vagy annál nagyobb feltöltési nyomások esetén bizony deformációk előfordulhatnak. Ezzel szemben az úgynevezett semi-closed deck vagy a closed deck megoldásnál ezek a persejek, a henger furatok, ezek a persejek, ezek kitámasztásra kerülnek a henger oldalához, illetve a blokk oldalához, és ott már ezek a mozgások megszűnnek. A mennyiségétől függően, hogy hány ilyen kitámasztást, vagy milyen szögben, milyen tartományban támasztjuk ki, természetesen bonyolítja a gyártást, drágítja, és ez általában el szokták kerülni. A legnagyobb előnye a gyártás után az az, hogy a hűtés az eléggé kedvező. Ennél a motornál is fontos szempont, hiszen a henger felső részénél, közvetlenül az égéstér alatt is jó vízáramlás biztosítható, és az nagyon fontos a különböző hatásfok és a különböző üzemállapotokban rész vagy teljes terhelésnél, akár egy gyorsan reagáló hőmérséklet állítás az rendkívül fontos. Vezérműláncos a motor, ezen az ábrán éppen nem látszik, de az látható, hogy egy nagy tér van a motor elején, ahová szintén el lehet helyezni, ugye a vezérműlánc elfér, és hogy abban a motor olajban fut. Olajfúvókák találhatók, igen, amit pont éppen rámutatott Tibi is, mind a hat hengerbe az olajfúvókák a dugattyú alját, és nyilván egyéb helyeken is a hajtórút csapszeg, vagy hajtókar csapszeg egységnél hűt és ken. Hát gyakorlatilag alulról hűti a dugattyút, ezzel is elvonva a hőt az égéstől, és csökkenti ez is a kopogásos égésnek a kialakulásának a lehetőségét. Szintén hűtésű célt szolgál a hármas elem, ami gyakorlatilag egy bevágás a két henger között. Itt persze azért kritikusan lecsökken a henger persej vastagsága, ami nagyobb nyomásoknál szintén adhat problémát. Azért ebben az alumínium blokkban természetesen egy vas vagy egy öntvény persej helyezkedik el, tehát ezzel azért van szilárdság, de mégis ott a leggyengébb keresztmetszet, tehát a két henger között ott ébred a legnagyobb erő. Nyilván, ha egy anyagból lenne, illetve nem lenne vágás közte, akkor az anyag folytonossága adna egy bizonyos támasztást. Így nagyon nagy feltöltési nyomásoknál, ennél a motornál nem annyira, de előfordul más motoroknál, hogy ott bizony elég sűrűn probléma adódik. Jó, következőképpen a vanoszokat látjuk, ugye vezérműtengely elhangolás. Hoztam is példaként egy ilyen szerkezetet, ez nem a BMW N55 motorból való, de ezt körbe fogom adni, akit érdekel, megnézheti, hogy hogyan működik ez gyakorlatilag. Motorolaj segítségével, tehát van egy rendszernyomás, ugye, amit egy mágnesszeleppel a vezérműtengelyen keresztül beadagol ebbe a kamrába. És gyakorlatilag ugye vezérműláncon keresztül hajtja a vezérműláncon keresztül hajtja a forgattyús tengely vagy főtengely a vezérműtengelyeket, és ugye ahhoz képest kell elmozdítani a vezérműtengelynek a pozícióját. Ezt úgy oldja meg, fokozatmentesen, hogy a rendszernyomást egy ilyen mágnes szelepen keresztül engedi be ebbe a kamrába. És így tudja
a vezérmű tengelyt elhangolni a forgattyús tengelyhez képest. Ugye a BMW-nél nagy hagyománya van ennek a Vanosznak. Először az M50-es motorcsaládon mutatták be az M50 TU motorokon, akkor még fokozatmentes volt. Az azt jelenti, hogy a kapcsolásra 25 fokot előre sietett a szívó vezérműtengely, ugye ott még csak egy vezérműtengely volt elhangolható. Ezt megörökölte utána az M52-es motorcsalád, és utána az M52 TUB-tól kezdve mind a két vezérműtengelyt elhangolták, és akkor már fokozatmentesen. Tehát nyilván ezen a motoron ez már sokadik generáció, és ez már nem egy szívómotor, hanem egy turbomotor. Itt nagyon-nagyon sok jelentősége van annak, hogy a vezérműtengelyek pontosan milyen terhelésnél, milyen pozícióban vannak. Az egésznek a hajtórugója az emisszió, illetve a fogyasztás csökkentés. Látszik, hogy ez a megoldás arra képes, hogy a fázisát, a pozícióját a különböző szívó vagy kipufogó oldali vezérmű tengelynek állítsa. Tehát a főtengely helyzetéhez képest máskor történik a szívó és kipufogó szelepeknek a nyitása. A mélysége az nem változik, csak az, hogy mikor kezd nyitni, és ehhez képest ugyanabban az időben a vezérmű tengely profil függvényében zár. Ebben az érdekes megoldás az, hogy lényegében belső kipufogógáz visszavezetést is meg lehet oldani, tehát a hengerben a maradék töltet az ezzel a megoldással vezérelhető. Ehhez szükség van arra, hogy ez a tartomány kellően nagy legyen. Igen, és ami nem elhanyagolható, hogy például a kipufogó, amikor nyomunk egy kövér gázt, és azt szeretnénk, hogy most hirtelen gyorsuljon az autó. Ugye régen a turbójukat említették hátránként egy turbomotornál. Többek között ennek a berendezésnek, vagy perifériának a segítségével hirtelen koraira állítja a kipufogó vezérműtengelyt, sokkal nagyobb nyomással érkezik a kipufogó gáz a turbofeltöltőhöz, és sokkal hamarabb föl tudja pörgetni ezáltal. Ezt oldotta meg még a BMW a Valvetronic rendszerrel, ami a Valvetronic 3 ebben az autóban. Igen, ez egy harmadik generációs Valvetronic rendszer. Hogy ez miért szükséges? Hát egyrészt csökkenti a folytási veszteségeket valamennyire. A folytószelep indítás után gyakorlatilag fölvesz egy maximális állást, és onnantól kezdve a levegő beáramlást a hengerekbe ez a Valvetronic szabályozza. Tehát itt látható a szívóvezérműtengely, bütykökkel meghajtja ezt a hímbakart, és egy excenter tengely állítja a hímbakaroknak a szögét, és ennek van itt egy olyan profilja, amin ezen a görgős szelephímbán keresztül nyomkodja le idézőjelbe a szelepet. Azt kell tudni erről az excenter tengelyről, egy villamos motor hajtja meg egy ilyen íves fogas léc segítségével, és gyakorlatilag itt olyan 7 mm-es nyitvatartása van mondjuk alapjáraton, és olyan 10-12 mm-ig képes változtatni a szelep lenyitás mélységét. Mivel ugye hengerenként 4 szelepes motorról beszélünk, ebből 2 a szívószelep, meg tudták valósítani azt, hogy örvénycsappantyú nélkül egy örvénylést keltenek kis fordulatszámon és részterhelésen a motorban, mégpedig úgy, hogy ennek a két excenter, ugye hengerenként két-két excenter tartozik egy-egy szelephez, tehát egy szelephez egy excenter, nem egyforma a körhagyója, ami azt jelenti, hogy nem egyformán emel a két szelep. Tehát részterhelésen az egyik szelep sokkal jobban kinyit, mint a másik szelep, ezáltal a hengerbe perdület formájában áramlik be a levegő. Ugye a közvetlen benzinbefecskendezési motornál ugye az égéstérbe permetezi be az üzemanyagot, és ez a perdület, ez részterhelésen nagyon hamar homogénné teszi a keveréket a hengerben, ezáltal tökéletesebb lesz az égés, jobb lesz az emissziós norma. Ebben a rendszerben ugyanúgy megtalálható a hidrotőke, mint egy hagyományos, sima vezérműtengellyel szerelt motorban. Ezek a karok, ezek a hímba karokat
rugók tartják alaphelyzetben. Nyilvánvaló, hogy ennek a rendszernek is van betegsége, és ahogy fejlesztette tovább a BMW, úgy próbálta ezeket kiküszöbölni. Korábbi rendszereknél probléma, hogyha egy adott üzemállapotban sokat használjuk a motort, például sokat tötmörgünk városban, sokat jár alapjáraton, akkor csak azon a részen használja ezt a Valvetronicot, és ott sokkal jobban kikopik, egy idő után alapjárati liftezés 100-200-akat képes ugrálni az alapjárat, de itt már kiköszöbölték ezt a korai kopást úgy, hogy egy rendszer olajnyomás spriccel állandóan erre a fogas ívre. Egy másik probléma, mikor egy ilyen Valvetronicos motor, nem muszáj, hogy BMW N55-ös legyen, majd egyébként az előadás után meg lehet nézni itt egy hengerfejet. Ez egy szívó motor, de ugyanolyan Valvetronic rendszer dolgozik benne. Valamilyen oknál fogva, hogyha szétszednek egy ilyen motort, és a hengerfejet javító gépműhelyes nem ismeri azt, hogy bizonyos esetben alapjáraton itt az egyik szelep csak 7 mm-re nyit ki, szépen fölköszöri a szelepeket, fölmarja a szelepfészket, és 2-3 tizeddel följebb kerül, idézőjelbe följebb, hát mélyebbre kerül a szelep, mi bajunk lehet más motornál, semmi. Csak itt, ha tudomásul vesszük azt, hogy alapjáraton az a henger 7 mm-es szelepnyitással kapja a levegőt, és abból mondjuk elvettünk egy 3 tizedet, gyakorlatilag borítékolható, hogy remegős motorjárása lesz, hibakódott dobára égés kimaradás, és hát ekkor szokták azt mondani, hogy de hát most lett megcsinálva. Tehát ha úgy nyúl hozzá egy gépműhely, hogy nem ismeri a rendszert, és 100 milliméter pontosan nem mérő órázza ki a szelepnek a túllógását, akkor ez a hiba nagyon gyakran előfordulhat. Évtizedek óta arról szól a motorfejlesztés, hogy az emissziót és a károsanyag kibocsátást a fogyasztással együtt csökkentsük. Ezek a bonyolult rendszerek csak azért vannak, sokkal egyszerűbben meg lehetne oldani egy motor működését, mint ahogy ez 50 éve is működött. Csak azért van, hogy különböző üzemállapotokban ezt az egész rendszert hatékonyabban tudjuk működtetni. Nyilván a szelepvezérlés az például azt jelenti ennél a motornál, hogy az egész szívócső, beleértve a szívócsatornákat, egészen a szelep tányérig már feltöltött állapotban van, szívómotornál pedig ott van a közel atmoszférikus nyomás, és onnan gyorsan már csak a hengerbe beáramlik a levegő. Míg ha van egy központi villangószelepünk, folytószelepünk, akkor az egész szívócső, több literről beszélünk, az még depresszió, vákum alatt van, és akkor először, amikor kinyitjuk a pillangószelepet, ott növekszik meg a nyomás, majd képes bejutni a motorba a szelepeken keresztül, tehát ez egy jobb reagálást adna azon az áron, hogy eléggé bonyolult a szerkezet. Világos ez az ábra, hogy miről szól? Hogy működik? Nekem nem volt teljesen világos, és azért készítettem egy Móriczka ábrát, hogy sokkal jobban érthető legyen, mert igazából nagyon egyszerű az elve, a kivitelezést kellett úgy megoldani, hogy minden üzemállapotban jó legyen. Nagyjából arról van szó, hogy normál emelésnél az a himba, amit nevezhetünk egykarú emelőnek, van egy forgáspont, ezzel próbáltam jelölni, van egy nagyon csúnya bütyökprofil, és az a fekete lenne a szelep. Azt érjük el, hogy ha a szelep teljes nyitáson van, akkor a bütyök profil hozzáér a himbához, akkor kapunk egy maximális vagy egy normális emelést. És a módszer lényege az, hogy ezt a forgáspontot itt elkezdjük mozgatni. Nyilván mindkét irányban van lehetőség, de jellemzően a csökkentés működik, és minél inkább ezt a forgáspontot letoljuk, a vezérműtengely ugyanabban a pozícióban van, akkor természetesen azt érjük el, hogy ez a szökhelyzet változik, és akár nem is nyílik ki a szelep, vagy csak kicsit nyílik a szelep, akár le is lehetne állítani ezzel a motort, hogyha nem tud szívni. Tehát pusztán erről van szó, ez a szerkezet, amit itt látunk, és nem feltétlenül érezhető, hogy itt hogy, ki mit emel, és miért van itt ez, meg az, meg hogy mégis akkor minek ennyi elem, csak azért, hogy ez egyrészt megbízhatóan, zaj nélkül, és a konstrukció olyan legyen, hogy mindenhol kis erő ébredjen, hogy ne legyen kopás, hogy ne legyen zaj, és persze elbírja
azt a 6-7 ezeres fordulatot. Tehát ezen az ábrán azt próbáltam elmondani, hogy a normál emelésnél a forgáspont egy adott helyen van, és a bütyök ennek függvényében változik, majd pedig ha csökkentenénk az emelést, akkor egyszerűen ezt a forgáspontot eltoljuk, és egy egykorú emelőként ugyanaz a bütyök profil nem tud a szelepen annyit emelni. Nyilván itt még a hidrotőke, stb. Az egész funkció egy kicsit összetettebb, úgy működik jól, ahogy az előbb láttuk, ez nagyjából az elméleti sémája. Ehhez adjuk hozzá, hogy már az elején beszéltünk a vanoszról, a variable Nockelvelen Steuerungról, tehát az változó vezérműtengely állíthatóságról. A kettő együtt adja azt, hogy akármikor és akármennyit tudunk nyitni a szelepeken. Ha akarja a motormenedzsment, akkor gyakorlatilag a szívás ütem végén nyitja ki egy kicsit a szelepeket. Tehát bárhova tudja rugalmasan elosztani. Ez az irány a többi gyártónál természetesen ugyanígy megtalálható, legyen az Multier, vagy a VTEC rendszerek, vagy a Rovernek a csodálatos VVC rendszere, ahol igazából hengerenként van vezérműtengely a szívó oldalon. Az is egy érdekes megoldás, parád és ötlet az is, hogy hogyan működik, az nyilván egy másik kérdés, de mindenhol ezt keresik, hogy a szelep nyitást, a szelep vezérlést hogyan lehet optimalizálni. Itt keressük azt a kicsi maradékot, ami még ebben a belső égésű motorban van, évtizedek óta, nyilván nem csak ma. Igen, és itt látható a hengerfej. Gyakorlatilag elmondtuk mindkét rendszert, de azért még egyszer, ez a szívoldali vezérműtengely fölülről látható a Valvetronic himbakaroknak a zárófedele rugókkal, és itt pedig a kipufogó vezérműtengely, ami szintén vanosszal szabályozható. Hát a következő nagyon fontos alkatrész ezen a motoron a turbófeltöltő. Ugye a gyártó mindig arra törekszik egy turbos motornál, hogy a turbó minél hamarabb felpörögjön, minél hamarabb jöjjön a töltőnyomás, és hogy minimális legyen a turbójuk. Gyakorlatilag már erről a turbójukról nem is beszélhetünk. Ez egy úgynevezett twin scroll turbo. Ez azt jelenti, hogy a BMW a 6 hengert az két bankra osztja, két henger sorra osztja. 1-es, 2-es, 3-as az az egyik bank, a 4-es, 5-ös, 6-os az pedig a másik. Ugye a kipufogó csatorna az a kipufogó öntvényben minél rövidebb, annál jobb. És gyakorlatilag az 1-es bank, vagyis az 1-es, 2-es és a 3-as henger kipufogó gázát vezeti be ebbe a csatornába, a 4-es, 5-ös, 6-osét pedig ide. Ugye erre miért van szükség? Ugye már a szívómotorokon is tudjuk, hogy amikor egy tuning kipufogó öntvényt gyártanak, az a lényeg, minél hosszabb legyen ott, hogy külön úton menjen az egymást kioltó kipufogó gáz. Tehát az azt jelenti, hogy ha az 1-es és a 4-es csatorna egybe megy, az a két henger kipufogás ütemben a gázlengés kioltja egymást. Így ez teljesen megszünteti, tehát gyakorlatilag bevezeti itt, amit mondtam, 1-estől a 3-as hengerig, itt a 4-estől a 6-osig, és gyakorlatilag itt, amikor megfújja a turbina kereket, itt egyesülnek. Tehát a 4-es, 6-os ide, 1-től 3-ig ide fúj, de amikor meg kell fújni már a turbina kereket, akkor már egyesülnek a csatornák. És gyakorlatilag így tudja minél hamarabb fölpörgetni a turbófeltöltőt. Az előző szívóoldali vezérlés is a gázlengések kihasználására, optimalizálására készült. Nyilván a kipufogó oldalon is ezt keressük. Igaz, hogy a gázoknak kicsi a tömege, de mégis van, és a sebességük jelentős, és akár az impulzus, akár a mozgási energia a sebességgel nyilván arányos. Tehát egyszer elindul a gáz, megáll, elindul, megáll, és mi azt szeretnénk kihasználni, hogy amikor megáll és ütközik valamivel, mert van benne egy kis energia, azt mi hasznosítsuk. Itt is ez a lényege, hogy ne egymást oltsa ki a menő, megálló gáz lengés, hanem az jusson el gyakorlatilag közvetlenül a turbina kerék előtt egyesül, és ott ezek a hullámok, tehát a jelentős mozgási energiákat még ott tudjuk hasznosítani, jobban pörögjön ez a turbó, vagy a szívó oldalon ugye többet tudjunk beküldeni a hengerbe. A turbó szabályzásához két szelepet használnak. Egyet a meleg oldalon, ez a wastegate szelep, gyakorlatilag a töltőnyomás úgy állítható be vele,
hogyha azt szeretné, hogy csökkenjen a töltőnyomás, akkor ezt kinyitja, és nem hajtja meg a turbinakereket a kipufogógáz, hanem szépen itt a katalizátor felé távozik. Ha hirtelen töltőnyomást akar emelni, akkor bezárja, gyakorlatilag egy pneumatikus szeleppel, egy vákumdobon működteti a turbónak a hátoldalán van, ez nem látható, akkor bezárja, és akkor az összes kipufogógáz ide érkezik a turbinakerékre, és gyorsabban fel tudja ezáltal pörgetni. Ez az egyik szabályzási oldal, a másik pedig a kompresszor oldalon van egy, hát lefúvó szelepnek nem nevezném, egy megkerülő szelep, ez egy elektromos mágnes szelep. Gyakorlatilag, amikor gyorsítok az autóval, elveszem a gázról a lábom, akkor a tehetetlenségéből adódóan a turbófeltöltő, az pörög tovább, és ugyanúgy állítja elő a nyomást. És ez a torlónyomás, mivel a motor nem eszi meg azt a levegőt, ez elindulna visszafelé egészen a rendszerbe. Tehát ott megütné a folytószelepet, és utána elindulna visszafelé. Mondjuk itt, ha a folytószelep teljesen nyitva van, akkor is a szelepeken landolna ez a nyomás, és onnan indulna el visszafelé. Ez egy veszteség lenne, és fölöslegesen terheli az alkatrészeket. Ezért beépítettek ide egy megkerülő szelepet, amik megkapja a parancsot, kinyit, és gyakorlatilag engedi, hogy tovább pörögjön a turbófeltöltő kompresszor kereke, meg az egész tengely, ugye, és gyakorlatilag visszavezeti a beömlő oldalra a nyomást. Ezáltal nem terheli fölöslegesen a rendszer, de mihelyt a gázra lép a sofőr, azonnal bezárja és újra kialakul, illetve folytatódik a töltőnyomás. Na most árulnak mindenhez hülye gyerek alkatrészt, ehhez is. Ezt kiszokták emelni, ezt a mágnes szelepet, és beépítenek egy olyan talpat alá, ami a szabadba engedi ki ezt a vissza, vagy fölös levegőt, és ettől jobb hangja lesz, csak éppen magát a rendszer teszi tönkre, mert itt mondom, itt látható, hogy a turbó elé vezeti vissza azt a levegőt, és amikor egy sebességváltás van, akkor azonnal rendelkezésre áll itt egy kis többletlevegő. Na most, ha beépítenek ide egy lefújó szelepet, akkor az a szabadba távozik, és ki a rendszernek rontja a hatékonyságát. Természetesen az a nyomás elengedése azért azt a célt is szolgálja, hogy a megnövekedett nyomáshoz a kompresszor-turbina járókerékpár ne lassuljon le, mert ha már egyszer elértük azt a nagy nyomást, akkor sokkal nehezebb, nagyon lelassulna a fordulatszám, és amikor újra gázt adok, akkor egy alacsony fordulatról kellene pörögnie, hát ezt nem várjuk meg. Többször már felvetettük, hogy kellene egy anti-tuning sorozatot létrehozni, hát ez az alkatrész, ez eséllyel pályázna ott az ott szerepésre. Én szoktam ilyennel találkozni, és mindig lebeszélem róla az ügyfelet, de egész márkás alkatrészek is vannak, amik, én nem ismerem őket, de ilyen, ebbe is megvan a jó márka a tuning alkatrészbe. Igen. Itt a motor az 6 hengeres, és a csoport az 1-től 3-ig, illetve 4-től 6-ig van szétválasztva. Itt az asztalon 4 hengeres motor találtok, szintén twin scroll turbóval, és erről egy pici ábra, hogy igazából látszik, hogy az egyszeres beömlésű monoscroll turbónál a csövek hossza, tehát a kipufogó csövek hossza is eltér az útja, illetve hát más hullámban érkezik oda ugyanaz a gáz, míg a twin scrollnál az 1-es, 4-es, illetve 2-es, 3-as, 4 hengeres motorról lévén szó, csoportosítva érkezik a turbófeltöltőbe, és szintén a járókerék a turbina lapátjai előtt egyesül, és úgy jut rá. Egy példa arra, hogy hogyan néz ki a nyomásoknak az értéke. Talán annyira nem látszik, de ha adok hozzá egy kis magyarázatot, a négyzet, vagy a szagatott vonal, az a twin scroll turbónak a egyik henger sorának a nyomásértéke. Vele egy időben nyilván a másik henger sor is megérkezik, az természetesen alacsonyabb. A változó állapotban pedig az ellentétes fázis van, és a monoscrollnak az értéke, a kékkel látható, nem tudom mennyire jön át ezen a monitoron, az azért összességében alacsonyabb, és ebben a alacsony értékben, ugye itt bal oldalon a nyomást láthatjuk, és nyilván a főtengelyfokok függvényében, ahogy
forog a motor. Azt kapjuk végül is, hogy ezzel a turbinával egy tengelyen levő kompresszor lényegesen magasabb nyomást tud kifejteni, vagy előállítani rövid idő alatt. Tehát tranziens állapotról beszélünk, nem egy állandósult állapotról, hiszen ott azért a tömegáramon meghatározó. Tehát ha megnöveljük a turbót, egy jóval nagyobbat teszünk rá, akkor természetesen azt kapjuk, hogy a nagyobb tehetetlenség, a nagyobb átmérők miatt időben később érjük el a nagyobb nyomást. A zöldre jelzett egyszeri beömlésű turbó azt a jelleget hozza, amit. És a Twin Scroll turbó majdnem képes azt elérni, amit a Twin turbó. Tehát ha a hengerenként két, illetve a három hengeres motornál három hengerenként alkalmaznánk egy turbót, vagy a négy hengeresnél két-két hengerenként egy-egy turbót alkalmaznánk, majdnem azt a szintet érjük el. Ugye ott ezek a hullámok időben érkeznek, jó időben, nyilván ennek megfelelően persze kisebb turbók is vannak, és a felpörgés is nagyobb. Tehát a hatása egy Twin Scroll turbónak, az közel olyan, mintha egy Twin turbó, tehát két egyforma turbót használnánk a motoron. Igen. Jó, tehát onnan indultunk el, hogy van ez a 335i BMW. És eddig még csak arról beszéltünk, hogy körülbelül hogyan néz ki az a motor, hogy hát a hibát meg tényleg ez csak egy nagyon érintő ismertetés volt, mert itt nagyon el lehet veszni. Tehát az volt az ügyfél panasz, hogy kicserélték neki a 6 injektort, és gyakorlatilag azóta világít a check engine. Ha kitörlik, akkor egy darabig nem, ha kitörlik a hibatárolót, de egy idő után mindig visszajön. Most ebben nem foglalnék állás, hogy tényleg szükséges volt-e az injektor csere vagy sem. A lényeg az, hogy van egy autó, aminek világít a hibajelző a műszerfalon, és meg kell javítani. Tehát ez a hibakód, keverék hozzárendelés, a keverék túl szegény. Hát erről azt kell tudni, hogy ezt honnan veszi a motormenedzsment, hogy ezt a hibát bedobja. Amit mondtunk, két bankra van osztva a BMW-nek a 6 hengeres motorja, és mind a két oldalon van egy-egy első lambda szonda, ami gyakorlatilag a keverékképzésnek a felügyeletére szolgál. És itt ez egy olyan hibakód, ami azt jelzi, hogy az egész motorban, tehát már mind a két bankban, az 1-estől a 6-os hengerig szegény a keverék. Hát ezt ugye lehetne az is, hogyha van egy lyuk a kipufogón, és oxigént érzékel a lambdaszonda, hiszen a lambdaszonda az egy oxigén érzékelő. A bank kifejezés az nyilván nem a pénzintézetet jelenti, hanem azt a kifejezést. Magyarul sokszor hallani a hengersort, de inkább a hengercsoport lenne a helyes kifejezés, hogy felosztjuk különböző csoportra. Nyilván lehetne hengerenként is elemezni, vagy értékelni ezeket az adatokat, de itt a hengercsoport a helyes magyaros kifejezés erre. Tehát igen, a lambdaszonda. Tehát szegény a keverék, ezt tudjuk, vagy pedig valami baj van? A lambdaszonda az valóban egy oxigén szenzor, pusztán arra való, és tényleg itt megint évtizedeket lehet visszamenni, hogy a befeskendezések alkalmazásához, illetve a megfelelő károsanyag emisszióhoz, elsősorban azért, hogy a katalizátorok nagyon keskeny működési tartományát, amit ugye a légfelesleg tényező függvényében ugye lambda egyenlő egy tartományban működik jól egy katalizátor, elsősorban a redukciót és oxidációt is előállító úgynevezett háromutas vagy hármas hatású katalizátor. Az a lényege, hogy meg tudjuk azt pontosan határozni, hogy mikor megy a motor ilyen légfelesleg tényezővel, hogy optimálisan tudjuk a káros anyagot semlegesíteni. Nagyon egyszerű az oxigén mérésnek az elve. A dolog azért van egy kicsit elbonyolítva, mert magas hőmérsékleten működőképes csak. Tényleg arról van szó, hogy kellett találni egy olyan anyagot, ami felületének két oldalán eltérő oxigén sűrűség különbségére egy feszültséget ad ki magából. Nagyjából a kipufogócső belseje látható így viszintesen, és a kültér pedig kívül. Tényleg azért van csak belógatva, mert kell egy hőmérséklet, hogy ez a reakció elinduljon, és ezen a középső csövön, lényegében a B-térben, ami megegyezik a bal oldalon jelölt B-térrel, a külső levegővel,
a kültéri oxigén koncentráció, míg az A, tehát az kipufogócső, az pedig a feketével jelölt, egyesen jelölt anyagnak a két különböző oldalára megy, és itt kapunk egy kis feszültséget. A váltás az olyan, hogy lényegében két állapotot tudunk megkülönböztetni, hogy ez dús, vagy szegény, 0,9 vagy mondjuk 0,1 tized voltot ad ki magából. Összességében egy darab jel jön ki belőle, ha erre más kábelek is mennek, akkor az más cél szolgál, a méréshez igazából elegendő lenne ez az egy jelvezeték, amit nyilván a testhez képest vizsgálunk. Ez az őskor tényleg nagyon-nagyon régóta alkalmazzák, és arra az állapotra, a váltásra, keskenysávú, akkor nem nevezték így, most már sokan ezt használják, de ez igazából egy oxigénszenzor. Ehhez képest a széles sávú lambda szonda az a viszonylag újabb szenzor, ami már arra képes, hogy nem csak ezt a váltást, hanem a lambda, tehát a benzinlevegő keverési aránynak egy szélesebb tartományát is mérni és értékelni tudja. Ennél ki tudjuk azt használni, hogy különböző áramerősséget generál ez a rendszer, és nyilván egy kis elektronikával pontosan meg tudjuk azt mérni, hogy milyen keverési arányunk van a motorban. A keverési arány néha nem pontosan egy kell, hogy legyen, hanem ettől eltérő érték, bizonyos katalizált, fázisokban, valamikor csak oxidálni, valamikor csak redukálni szeretnénk, annak a mérésére ez tökéletesen alkalmas, illetve arra is, hogyha valami elmászik, akkor ne csak azt tudjuk meg, hogy elmászott, tehát hogy nem egy, hanem hogy mennyire tért el az a kipufogógáz, magyarul a benzinlevegő keverék, ami a motorba bement. A szándék az mindig megvan, de erre vannak a rövid és hosszú távú korrekciók, ami az előző autónál, a példabeli autónál 20%-ot tud. 20%-ot tud, és gyakorlatilag elérte a határt. Igen, és az volt a riasztási határ, amikor lépéseket tett a dúsítás felé, és gyakorlatilag ezt ugye a mérnökök beleprogramozzák, hogy hány százalék az, ameddig lépéseket tehet a motormenedzsment annak érdekében, hogy megszűnjön ez a szegény keverékes állapot, és gyakorlatilag elérte azt. Tehát azt mondta neki, 20 lépcsőfokot mehetsz föl, ott meg kell, hogy álljál, és gyakorlatilag ott meg is állt, és egy riasztást küldött a műszerfalon egy check engine formájába. Ez a finom hangolás szintén a gyártási szórások kiküszöbölésére szolgál. Nyilván eltérnek a keresztmetszetek, nem jól van illesztve a szívócső, esetleg a szelephézagok másképp vannak, mint ahogy azt tervezték. Picit eltérhet hengerenként akár a kompresszió viszony, és hogyha ugye két hengercsoport van, mind a kettőben ezt külön mérjük, akár lehet is azonosítani, hogy mikor melyik. Ha gyorsan reagál ez a szonda, akkor hengerszelektíven is meg tudjuk mondani, hogy melyik hengerben van probléma. Itt az előző példában általánosságban volt rossz. Magyarul próbál dúsítani, de elérte a határt, hogy itt már nem a szórási pontosság, vagy a gyártási pontosságból adódó szórás a gond, hanem valami más. Lehet, hogy csalódni fognak, de ez nem egy olyan diagnosztika lesz, ami ilyen több óráig tartó oszcilloszkópos mérések eredménye. Gyakorlatilag ugye onnan indultunk el, hogy az ügyfél azt mondta, hogy kicserélték neki a 6 injektort, és körülbelül egy 60-80 kilométerre rá jelentkezett ez a hiba. És hát ugye, ha előveszünk egy alkatrészkatalógust, és ezért azért fontos a csattanó, mert nem minden abban a motorba való, amit bele lehet csavarozni. Tehát vannak olyan alkatrészek, amik hiába passzolnak bele tökéletesen fizikailag, a feladatukat ott nem fogják ellátni jól, mert nem oda gyártották. Itt az látható, hogy ehhez az N55-ös motorhoz 2013 második hóig ezt a cikkszámot ajánlotta a Bosch. Nyilván a gyári cikkszáma, a BMW cikkszáma más. 2015-től ajánlja ezt a 260-as végűt, és a 2013 harmadik hó és 2015 harmadik hó között pedig ezt a cikkszámot ajánlja. Én általában úgy szoktam, hogyha veszek fel egy munkalapot, akkor az autó alvásszám alapján a gyártási évhónapot följegyzem, hogy az ilyen pofonoktól mentesüljek. Tehát ez itt abszolút jól látható, hogy mi való bele.
Itt leolvasható a cikkszám, tehát ha kettőt visszamész, akkor még egyszer vissza. Tehát ez való abba az autóba, tehát 109-es végül jegyezzük meg, és a 260-as pedig a rossz. Na most ez volt benne, ez a 260-as végű, és a 109-es, ez az új. Egyébként relatív, de nem olyan drága ez az alkatrész, mert ilyen 35 ezer forint környékén van. Ugye itt a BMW visszatért az N55-ös motornál a piezo elektromos róla mágnes tekercses befecskendezőkre. Annyit kell tudni, még ez a befecskendező rendszer, ez 200 bárig dolgozik. Ezt a 200 bárt általában alacsony fordulati kigyorsításkor egy igazi nagy telitalpas gáz adásnál fecskendezi be. Gyakorlatilag a befecskendezett benzin mennyiségét a nyomás változtatással szabályozza, és ugye nyilván a nyitvatartási idő is az, ami meghatározza a mennyiséget, de maga a dúsítás az a nyomás növekedéssel éri el. Ugye ezeket az injektorokat nem elég kicserélni, tehát kicsavarozni és visszacsavarozni, hanem mivel van saját tulajdonságuk, ami szintén a gyártási szórásból adódik, ami szállítási mennyiséget jelenti, ezért kapnak bizonyos kódot. Ez egy jellemző, ami arra utal, amit mi nem tudunk, de hogyha megmondjuk a motorvezérlőnek, ő tudni fogja. Tehát, hogyha én beírom neki, hogy a 3-as hengerbe ezt a 320-as indexszámú injektort tettük, akkor ő tudja, hogy azt az injektort milyen idővel kell kivezérelni ugyanazon a nyomáson, mint például a többit. Tehát gyakorlatilag ez illeszti hozzá komputerrel az alkatrésznek a saját tulajdonságát az autóhoz. Ahogy Tibor is mondta, ez a korrekciós tényező, ez benzinmotornál relatív új dolog, a dízeleknél már egy jó ideje megvan. A lényege pontosan az megint, hogy a gyártási szórás, igaz, hogy sorozatgyártás, de mégiscsak van szórás, akár a furatról beszélünk, akár a mágnes tekercsről, bármilyen még előtte levő, tehát akár a vezetékezésben levő problémától vagy különbségtől, arra való, hogy megmondjuk azt a motorvezérlőnek, hogy mit várj el attól a befecskendezétől. Két paraméter van, a nyomás és a nyitvatartási idő. Ezzel vezéreljük azt, hogy mennyi üzemanyag jusson be a motorba. Ha véletlenül ezek a furatok nagyobbak a gyártási tűrések miatt, akkor ugye nyilván ugyanannyi idő alatt több üzemanyag benne bele. És ez a korrekciós tényező, ami ennél az injektornál csak három karakteres, az egy kicsit elvontabban megmondja a motorvezérlőnek, hogy alacsony, illetve jellemzően két nyomásértéken és több nyitási idővel légy szíves azt a betáplált értéket még finom hangolt ezzel és ezzel. Azt nyerjük egyből, amikor beszereljük a motort, hogy finomabban, a motorba, hogy finomabban jár a motor. Egyből a jó érték van, és a hengerek közötti kiegyenlítettség mértéke az egészen jó lesz. Legalábbis a befecskendezési szempontból. Tehát beépítettük, és az egyes henger is ugyanannyi munkát végez egy munkaütemre, mint a kettes, hármas és az összes többi. Egyenletesen fog járni a henger. Ezt a motorvezérlő tovább finom hangolja, jellemzően akár motorféküzemben, de akár normál üzemi állapotokban is, a forgattyús tengely szögsebességének ingadozása függvényében tudja ezt tovább finom hangolni. Itt már tényleg nagyon kicsi értékek vannak. Elmélyedtem ebben a kérdésben, és a befecskendezési mennyiségeknek itt az ezred része, tehát időt vezérel nyilván a motorvezérlő ebből a szempontból, a befecskendezési nyomást nem azt korrigálja, hanem a nyitvatartási időt, tehát ezred időket vezérel a megkívánt nyitvatartási időhöz képest, és tényleg lényegében a dízelnél bonyolultabb, a benzinesnél, mivel közvetlen befecskendezésű, egyszerűbb, de már ott is jelen van ez a az elmélet hangolás. Ugyanaz. Az elmélet teljesen ugyanaz, így van. Ugye kicseréltük azokat a injektorokat, és hát mint mondtam, azzal nincsen vége a javításnak. Itt látható, hogy csak a Bosch KTS hány programozásra képes ebbe a motorvezérlőegységbe. Ugye
ez mondjuk eladás előtt lehet hasznos, levisszük 5 liter, 5,5 félre, hogy azt írja ki, és akkor szuper. Alapjárati fordulatszámot lehet emelni. Itt korábban, amikről beszéltünk, rendszerek, ezeket is, hogyha megbontjuk, kicserélünk rajta bármit, akkor ugye újra kell tanítani, hogy tanulja meg, igen, hogy melyik az alapállása, melyik a maximumállása, hogy ebben az intervallumban dolgozzon. Tehát gyakorlatilag ezeket muszáj megcsinálni egy javítás után. Nagyon egyszerűen hangzik, hogy ezt az injektor különbséget megtaláltad, de én ezt úgy nehezen tudom elképzelni, hogy egyből oda néztél az injektorra, hogy ez jó. A valóságban hogy történt? Miért nem vitte vissza a tulaj a javítóhoz, hogy figyelj, 80 km előzőlőt vittem el, most meg rossz, csináld már meg. Visszavitte. Ez egy másik történet. Másik nem történet. Tudom. És te egyből megtaláltad ezt a különbséget? Hát azért mondom, hogy nem vagyok büszke erre a hibakeresésre. Egyszerűen csak mindig a józan paraszti észre kell legelőször hallgatni, szerintem. Tehát érdemes a legvalószínűbbel kezdeni, és gyakorlatilag ugye ezek Bosch befecskendezők voltak, online elérhető a Bosch alkatrészkatalógus, és ott szépen le van írva. Tehát semmit nem kell, csak olvasni kellett tudni ehhez a hiba feltáráshoz. Kiszerelés nélkül látható ez a cikkszám? Azt hiszem igen, de endoszkóppal mindenképpen, de ha jól emlékszem, akkor látható. Tehát ez ilyen van. Tehát ez a jobbik eset, amikor ennyi egy diagnosztika, rosszabb az, amikor elhúzódik napokat, heteket. Tehát volt olyan hibám, ami 4 hónapig ott állt az autó, mire rájöttem, hogy mi a hiba. Ilyen van. Tehát, de mindig igyekezni kell a józan paraszti észre hallgatni, mert tehát, hogyha kicseréltek 6 injektort, és utána lett rossz az autó, egyébként vannak olyanok, amikor rosszul állnak a csillagok, és egy beavatkozás után elromlik még valami. Rengeteg olyan eset van, amikor egy autó több hibát hordoz magába, de ez valahogy ez egy sugallat volt, de hát szerintem ez mindenki ezzel kezdett volna, hogy leellenőrizze, hogy tényleg jók-e azok az injektorok. Hogyne azok is, akik elküldték. Most nem akarok arról beszélni, hogy most az a szerviz, mert ugye az egy szokás, hogy mindig a szerelő az előző szerelőre mutogat, ebben nem mennék bele, csak ennyi volt a sztori, hogy kicserélték a 6 injektort, aztán az ő üzletpolitikájuk, hogy mit kezdtek az ügyféllel, meg az ügyfél dolga, hogy ezután mit kezdett azzal, hogy gyakorlatilag nem jó alkatrészt kapott. Ugye? Mondtuk, hogy meg kell mondani a motor menedzsmentnek, hogy mi került bele. Itt az az érdekesség, hogy az az injektor, ami benne volt, az a 2015 utániba motorba való, és ott valószínű, hogy ott már kitaláltak valamit, hogy a gyártási szórás kisebb legyen, mert az összes kód ugyanaz volt, és a valójában tényleg, tehát kivettem az injektorokat, leellenőriztem, és mindegyiken ez a 215-ös kód volt. De ugye ez a korai N55-ös motor, itt ugye különbözőek voltak, de itt is lehetett volna az, hogy csak 247-es jön, csak hát arra kicsi az esély. És ugye egy korábbi képen rajta volt, hogy én szeretek így jegyzetelni, fölírtam a számokat, oda tettem az injektor, de tényleg ilyen így, ez ilyen hülye gyerek módszer, hogy akkor ezt megfogom, és akkor elsétálok vele a 6-os hengerig, és oda teszem. És 5-ször vissza, hogy biztos, hogy oda tettem, biztos, hogy, és akkor ott van. És akkor gyakorlatilag mindegyik lett szerelve a motorba oda, ahova való, és akkor leültem a számítógép mellé, rátettem a diagnosztikai készüléket, és akkor igen, beütöttem. Viszont fontos, hogy még egyszer el kell indítani ezt az eljárást, hogy le tudjuk ellenőrizni, hogy tényleg átírta-e. Tehát bármilyen oka lehet, hogy nem visz véghez egy ilyen kódolást a műszer, éppen ezért meg kell róla győződni, tehát még egyszer el kell kezdeni a folyamatot, itt még vissza lehet lépni, vagy ha akarom, akkor a folytatásra lépek, de úgy lehet róla meggyőződni, hogyha még egyszer elkezdem az eljárást. Tehát itt megtörtént a kódolás, ez látható. Hát ugye különféle teszteket lehet végrehajtani, azért egy ilyen injektor csere után érdemes egy kicsit még átnézni a motort. Itt az látható, hogy a műszer a motornak
egyenletes járását vizsgálja. Ezt a Bosch KTS műszer úgy képes, hogy ugye a két henger sorra leosztva először megvizsgálja, vagy megjeleníti az 1-es, 2-es, 3-as hengert, aztán megjeleníti a 4-es, 5-ös, 6-os hengert, amikor tovább megyünk a vizsgálatban. Gyakorlatilag itt az látható, hogy mutat egy szélsőért, két szélső értéket, egy minimálisat, meg egy maximálisat, hogy mennyire térhet el a szög gyorsulása bizonyos, tehát az adott henger munkaütemében, és itt látszik, hogy itt ez zöld-zöld, itt meg semmi, mert itt ő a referencia. Tehát egy olyan szórásban van benne, ami bőven-bőven a gyári értéknek megfelelő. Ugye egy korábbi írt cikkben ezt úgy próbáltam szemléltetni, hogy mi az a szöggyorsulás, amikor a kerékpár tekerjük, ugye az a terjeszkedési ütem, és mondjuk, hogyha a jobb lábunk erősebb, mint a bal, akkor lehet, hogy a jobb lábunkkal kipörgetjük a kereket, a másikkal meg éppen csak tudjuk nyomni, és azt érezzük a biciklin is, hogyha jobban megnyomjuk, akkor jobban gyorsul abban az adott szakaszban. Gyakorlatilag ő is azt nézi, hogy hogyan gyorsul a forgattyús tengely vagy főtengely, amikor az adott henger terjeszkedési ütemben van. Itt teljesen egyforma. Ez egy hasonló elvű teszt, csak itt mind a hat hengert látjuk. Ez gyakorlatilag olyan, mintha egy helikopterről néznénk az autót. Itt csak egy-egy számot dob föl, hogyha jelentkezik egy ütem kihagyás. Mert ugye hibakódot, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os henger égés kimaradás, vagy hát gyújtás hibának fordítja általában minden készülék, és ezért szoktak egyből trafót cserélni. Hogyha bizonyos időn belül sokszor megismétlődik, általában ilyen percenként, ha 60 égés kimaradás van, akkor fogja a műszerfalon jelezni, de ettől függetlenül sokszor van olyan ügyfélpanasz, hogy érzi, hogy kikihagy a henger, és még sincsen hibakód a motormenedzsmentben, vagy pedig nem világít a check engine lámpa. Ez szépen ott lehet hagyni az autót, hagy járjon alapjáraton, és gyakorlatilag, ha elindul valamelyik számláló, akkor ott lehet probléma, és lehet, hogy tovább kell keresni a hibát. Ezután mit mutatott a próbaút? Hát mentem bele, 306 lóerős autó, Gyömrői úton is mindig trafipax, jól ment. Míg előtte? Tehát előtte is jól ment, csak jött a check engine. Ugye itt letelt az a menetciklus szám, illetve nem indult el a keverékképzés se pozitív, se negatív irányba, tehát nem is jött be ez a hibakód többet. Ez a próbaut utáni élmény. A következő kép a számla lenne, de... Ez a végeredmény. Egy jól működő motor. Igen. Nem tudom, hogy ha valakinek bármilyen kérdése van, és tudunk rá válaszolni, akkor válaszolunk. Ha nem tudunk rá válaszolni, akkor is, csak akkor valamit mondunk. Gyakorlatilag 12 darab injektort vett fölöslegesen az emberünk? Végül is igen. Végül is igen. Tehát ez az a baj, hogy én nem vagyok annyira benne ebbe a N55-ös motorba. Azt mondták neki, hogy ez szükséges ahhoz, hogy jól működjön tovább az autó. Én nem tudom. Szerencsére most már ezeket az injektorokat is be lehet vizsgálni, szórásképet, szállítási mennyiséget, mindent, tehát próbapadra föl lehet tenni, üzemi nyomáson megvizsgálni, nem csak a dízeleket, nem tudom, szerintem valószínűleg fölöslegesen. Én nem hallottam még ilyen hibáról, hogy mondjuk nyitva maradt ez az injektor és tönkretette a motort, ettől függetlenül lehet. De így 100 000 kilométernél én szerintem tök fölösleges volt. Tehát sajnos ilyen. Csak erre azért nem akartam kitérni, mert ez végül is a hiba szempontjából ez nem érdekes, csak igen. Csak az ügyfélnek, igen. Egyébként ügyvéd volt az ügyfél, tehát valamit biztos kezdett a dologgal, de az már nem rám tartozik. Egy olyan kérdésem volna, hogy illeszteni kell az injektort a motorvezérlőben, hogy ez körülbelül mikor jött, hogy a szívócsó befeskendezéseknél is volt már ilyen? Nem. Tehát ott még nem.
De ott is ugyanúgy van lambda adaptáció. Ez a motor, ez egy M52-es motor, 90-es évekből, ez is már 20%-ot képes volt adaptálni a lambda. Tehát őnek is ugyanúgy megvan ez a hiba kódja, hogy túl szegény vagy túl dús. De ezt nem kell végigjátszani, ezt a kódbeírogatást? Nem. Még ehhez, ha lehet, annyi azért van, hogy egy adott motoron belül azért eltérő injektorok léteznek, de az nem ilyen finom hangolás, hanem sokszor akár E85-ös üzemre, benzinüzemre is vannak évjáratoként eltérő befecskendezők, de hangolásra vagy ilyen korrekciós tényezőre nem volt szükség. Nekem nincs tudomásom olyan szívócső vagy szívócsatorna befecskendezésű motorról, ahol injektornak a kódját be kéne vinni. A Vanosznál visszaméri a szökhelyzetet, ugye? Tehát nem... Persze. Igen. Jó. Igen. Majd a végén, akit érdekel, ide jöhet, megnézheti, hogy nyilván egy visszacsatolást kap. A szelepfedélben, legtöbbször a szelepfedélben vannak a helyzeti érzékelők, és ugye a főtengelynek is van egy vonatkoztatási jele, amihez képest hasonlítja hozzá, hogy hol kell éppen állnia. Nagyon sokszor van olyan hiba, hogy ezeket a rendszereket azért, hogy minden másnap ne üvöltsön a check engine, hogy menjél szervizbe, ezért nagyon sokszor lebutítják ezeket a rendszereket, úgyhogy nagyon nagy tűrést adnak meg nekik. Más csoportnál, Volkswagen csoportnál volt már olyan hibakódunk, hogy köszönő viszonyban nem volt a vezérlés azzal, hogy bemenjen a sablon, ami a vezérlés összeszerelésekor szükséges, és folyamatosan magas nyomású benzinpumpa hibakódokat dobált a vezérlőbe, kicserélték kétszer is, és gyakorlatilag ugye legtöbbször a vezérműtengely hajtja ezeket a pumpákat, és már szinkronban van a befecskendezés, szinkronban van a nagy nyomású pumpának a nyomás felépítése, és ugye ő nem látta csak azt, hogy rossz a nyomás, mert abból a szempontból le volt butítva a motormenedzsment, tehát indításkor nézte a szinkront, és utána már csak a főtengely jeléből dolgozott. De ott is pedig visszacsatolást kap, hogy mennyire kell elhangolni, nem mindig értjük ezt, hogy mi miért van. Ebből a szempontból ez inkább szabályozásnak nevezhető, mint vezérlésnek. Tehát mindenképp van visszacsatolás, a kiértékelésben van abban van a kulcs, hogy ő azt még elfogadja, hihetőségi határon belülinek vagy nem. Amit most említett Tibor, abban ehhez kapcsolódó komponens korábban jelezte, hogy hát ez nincs szinkronban, mintsem, hogy a vezérlés, mert a vezérlés talán még működött. Hát magának a láncnyúlásnak is van adaptációja, tehát engedi, hogy fokonként ott is lépéseket tegyen meg. Nekem rengeteg kérdésem van, de nem akarom eltikkasztani a közönséget, úgyhogy igazából, hogyha bennetek még merült föl valami, akkor tegyétek föl, mert ellenkező esetben elvarrom a szálakat, és mindenkinek ki kell menni autókat nézegetni. Autókat, illetve autóversenyt is, mert most itt kivételesen azzal is késültünk. Béla, tudsz arról valamit mesélni egyébként, hogy idekint mi történik? Igen, a Magyar Autósport, Nemzeti Autósport Szövetségnek egy bajnoki futama van, szlalomverseny, egy többfordulós, nyilván éves bajnokság. Az egyik futamát lehet most itt látni az A pavilon körül. Nemzeti bajnokság, tehát ennek a győztese egy magyar bajnok lesz az év végén, az összes futam alapján. Vannak benne nagyon profi versenyzők, és a szerencse az ugye, hogy nyilván az amatőr is együtt megy ugyanazon a pályán, tehát egy kezdő, a beugró ág is ki tudja magát próbálni a 7 próbás sofőrökkel együtt. Ezt lehet most itt megtekinteni. Ha egy picit elmentek ebbe az irányba, akkor látható, hogy a pálya az a ápavilon mögött lényegesen nagyobb, ott egy kicsit nagyobb is a tempó, és itt a technikásabb, tekergősebb része látható a pályának, illetve hát ezzel párhuzamosan a tulajapályának is egy kis forgatása is folyik, a kedvenceitek, vagy akiket néztetek a TAB-ban, ők is vezetnek egy-egy kört, és ha jól láttam a piros autó, ami odagurult, a tavalyi bajnokunk az egyes rajtszámmal, neki most indul a harmadik köre a versenyben, tehát nem sokára egy egész versenysorozatot is akár láthattok, egy egész kört. A mezőny elejétől kezdve egészen 96-97 autó jött ma össze. Ha valakit érdekel, hogy mi az a Valvetronic, meg milyen a Twin Scroll Turbo, akkor jöjjön ide, nyugodtan meg lehet nézni, szagolni. De ez nyilván nem az N55-ös motor, ez éppen egy mini, de az elv az ugyanaz.
A mesterkurzus az jól hangzott, a felvezetést azt nagyon megköszönjük, az valóban jó, de láthatátok, hogy nem csak azokat, hanem egy-két alap dolgot is tisztázni kell azon, hogy azért, hogy ezt egyformán mindenki megértse és lássa azt, hogy körülbelül mi is történt itt, mi ennek a háttere, hogy lehet egy ilyen hibára rájönni, ha az egészet egy képbe tudjuk helyezni és a környező elemek működését is látjuk. Mivel felhangzottak odakint a versenymotorok, ezért szerintem én most akkor ünnepélyesen szélne keresztenélek benneteket. Köszönjük szépen Ágó Bélának és Novo Tibinek az eszét. Nektek nagyon szépen köszönjük a figyelmet, és akkor menjetek lézengeni, mert kiváló autók vannak mindenfelé. Állítólag elektromos Porsche-t is találni, azt hallottam. Na, hello!